Szeretettel köszöntök mindenkit! Ebben a videóban arról fogok beszélni, hogy az álhírek készítői hogyan használják ki az érzelmeinket, a jó dolgok iránti vágyainkat. Erre az egyik első példa néhány évvel ezelőtt történt, amikor a nemzetközi sajtó attól volt hangos, hogy Brazíliában az esőerdők égtek. Az álhírek készítői azt a vágyat használták ki, hogy ugye nagyon sokan szerették volna már hallani azt, hogy esik az eső, ami eloltja ezeket a brazíliai erdőtüzeket. Később egyébként ez megtörtént, de akkor, amikor például ez az álhír keletkezett, akkor még nem. Tehát itt is látszik, ez egy nagyon jó példa arra, hogy az álhírek azt mondják, amit az emberek hallani szeretnének. Akkor is, hogyha az nem igaz. Egyébként valamilyen szinten ilyen jellegű társadalmi szükségletet kielégítenek ezek az álhírek azzal, hogy azt mondják, amit hallani akarunk, csak ugye a probléma az, hogy ez a valóságban nem történik így. A másik példa a horvát labdarúgó válogatott játékosok esete, akikről azt terjesztették az álhírek készítői, hogy minden bevételüket, amiket a 2018-as foci VB-n szereztek, azt jótékonysági célokra ajánlották föl rászoruló gyerekeknek. Tehát nem csak az, hogy jótékony, hanem még gyerekek is megjelennek ebbe a hírbe, tehát extrém módon érzelemkeltő, a jó dolgok beteljesülése iránti vágyra építenek ezek a hírek. Ebből sajnos semmi nem volt igaz, tehát nem életszerű az, hogy ugye most minden bevételét a horvátok vagy bármelyik sportoló folyamatosan jótékony célokra fordítsa, de ez egy nagyon bevett, visszatérő trükkje az álhírek készítőjének. Ugye a horvát labdarúgó válogatott sikerének mindenki örült, meglepetésre nagyon nagy sikert arattak a foci világbajnokságon. Ezért az álhírek készítői úgy gondolták, hogy ha még egy jó hírt bedobnak róluk, akkor azt az emberek kritika nélkül el fogják hinni, és ez így is történt. 2018-ban ez a poszt volt Magyarországon a legtöbb reakciót kapott Facebookos poszt. A Nemzeti Sport Online újságírói is bedőltek ennek a hírnek, de utána leszették. A következő ilyen álhírtípus, amikor megint focistákról van szó, megint jótékonyságról, megint olyan dologról, amit hallani szeretnék. A 6 éves Noémi valóban beteg volt, a szülei valóban gyűjtöttek a kezelésére. A probléma csak az, hogy Cristiano Ronaldo nem segített rajtuk. De az álhírek készítői azt mondják, amit hallani szeretnénk, tehát hogy egy jóságos, nagy vagyonnal rendelkező, jó hírű nemzetközi sportoló megmenti a beteg Noémi életét, és utána ebből a valóságban sajnos következményei voltak ennek az álhírnek, mert leálltak az adományok, amit a Noémi gyógykezelésére valóban gyűjtöttek a szülők. Tehát az álhírek a valóságban is komoly gondokat tudnak okozni. Ugyanez a típus, ami arról szól, hogy ugye jótékonykodnak a sztárok, ez egyébként sokszor meg is történik, de nagyon sok esetben az álhírek világában jótékonykodnak. Itt Majka és Karamell esetében sem volt ez igaz. Egyébként ugyanaz a szófordulat van, tehát valószínűleg ugyanazok az álhírkészítők csinálták ezt a posztot, mint akik a Ronaldóst, hiszen ugye Ronaldót lehet szeretni vagy sem, itt is úgy kezdődik, Majkát és Karamellt lehet szeretni vagy sem. Tehát ugyanaz a séma, amit az emberek hallani szeretnek, hogy jótékonykodnak, a sztárok segítenek, ezekre építve készítenek álhíreket, tehát ezek egyértelműen az érzelmeinkre hatnak. Itt álhírre utaló jel szintén a két kép egymás mellé vágva, ez nagyon sok esetben visszatérő jel az álhírek esetében. Cristiano Ronaldo kapcsán megjelent ez a hír, hogy ugye 35 ágyat szerel fel az intenzíven, és 1 milliót ad Messi is. Ez viszont valóban így történt. Ez egy megbízható hírforrásból származik, az index.hu oldaláról, tehát azért kell nagyon-nagyon óvatosnak lennünk ezekkel a hírekkel, mert van olyan, ami igaz, de van olyan, ami álhír. Tehát mindig egyesével kell ezeket a híreket megvizsgálni. Ryan Reynolds is adományozott a Covid idején, tehát ez is egy valós hír, itt pedig a saját Twitter oldalán, hivatalos Twitter oldalán jelent meg. Tehát ami megbízható hírforrásokban, mainstream hírforrásokban, hivatalos oldalakon, a sztárok hivatalos oldalán, közösségi média felületén jelenik meg, az általában igaz szokott lenni. Tehát, hogyha Ryan Reynolds saját magáról mondja azt, hogy na igen, adományoztam, akkor azért valószínűleg úgy van, ha csak fel nem törték a Twitter fiókját. A következő ilyen vágy, amit kihasználnak az álhírek készítői, ez a segíteni vágyásunk, tehát sokan azért osztanak meg különböző híreket, mert bennük van az a vágy, hogy segítsenek ezáltal valakinek, és ezt sajnos kihasználják az álhírek készítői is. Erre példa az,
hogy ugye egy álmokfutót kell megtalálni, egy nem létező, valóságban nem létező álmokfutót. Itt az álhírre utaló jel a megosztó forrás, nem .hu-ra végződik, ez is sok esetben álhírre utaló jel. Hosszú a címe, nem fejeződik be, két kép egymás mellé van vágva, extrém módon érzelemkeltő, illetve valószínűleg megosztást is kér a cikkben, hivatásos újságíró soha nem kér megosztást. Ugyanez a kategória, súlyos beteg embernek kell segíteni, megosztásért könyörgő poszt, nem .hu-ra végződik, hosszú cím, nem fejeződik be a cím, mindegyik álhírre utal. Ugyanez eltűnt gyerekek esetében. Ezeknek az álhíreknek van olyan kategória, ahol egyáltalán nem létező eltűnt gyerekekről van szó, tehát mondjuk stockfotókból kiszedett gyerekeket vágnak be, és van olyan, hogy valóban korábban eltűnt embereknek a képeit osztják meg, de egyébként azóta már meglettek, a rendőrség körözési listáján már nem szerepelnek, de kihasználják azt, hogy nagyon sokan szeretnének valahogy segíteni, és akkor ilyen híreket osztanak meg, de ezeket is nagyon-nagyon fenntartásokkal kell kezelni. Ugyanez a kategória, felfoghatatlan tragédia, minél több megosztást kér, ugyanúgy álhír, pontosan ebbe a kategóriába tartozik ez is. Illetve van egy nagyon érdekes, amikor tudományosnak tűnő hírekről van szó, amikor úgy tudok segíteni, hogy valami plusz információt adok, de ettől függetlenül ez is álhír, tehát ez arról szól, hogy ha ilyeneket lát az ember, hogy méhek szállják meg az autót, akkor ne csináljon semmit, ne bántsa őket, mert ők csak átutazgatnak, és nem mozdulj, ne ölj, ilyen szöveg van. Persze, tehát ez megosztást kér ez is. Ebből semmi nem igaz. A valóságban a méh királynő beszorult az autóba, és azért gyűltek köré kívül a méhek, próbálták volna kiszabadítani, nem pedig azért, mert csak 24 órára megálltak pihenni, ahogy egyébként ez a poszt állítja. De hogyha valaki ezt megosztja, akkor ő azt hiszi, hogy segít ezzel, de egyébként meg hamis információkat oszt meg. Tehát ez is az álhír típus, ami a jó szándékainkra épít. És végezetül, hogy miért fontos az, hogy mindig egyenként vizsgáljunk meg minden hírt, mert ez esetben például ez az adománygyűjtés, ez valódi volt, ez létező volt. Tehát nagyon-nagyon óvatosnak kell lennünk, nem szabad azonnal valamit elhinni, de álhírnek sem szabad rögtön minősíteni, tehát mindig több jelet kell ilyenkor figyelni. Mik azok, amiket jó tanácsként ez esetben el tudok mondani, amikor valami érzelmet kelt, amikor túlságosan megható, extrém módon segítségért, megosztásért könyörög, oszd meg, hogy sokakhoz eljusson az információ, oszd meg, ha egyetértesz, oszd meg, hogy túlélje, akkor mindig gyanakodjunk, hogy ott átverésről, hát amikor megosztás, lájkokat kér. Ami túl szép ahhoz, hogy igaz legyen, tehát hogy a horvát labdarúgó válogatott összes játékosa minden bevételét jótékonysági célokra ajánlja föl, ez a túl szép ahhoz, hogy igaz legyen kategóriába tartozik, legyünk vele nagyon óvatosak. Amikor azt mondja egy hír, amit hallani szeretnénk, hogyha ég az esőerdő Brazíliában, akkor azt mondja a hír, hogy na esik az eső és eloltja. Tehát amikor pontosan azt mondja, amit szeretnénk hallani, akkor megint azonnal gyanakodjunk, valószínűleg átverés. Hogyha ezeket a szenzációs híreket nem közlik más megbízható hírforrások, nem közlik hivatalos források, tehát mondjuk a horvát labdarúgó válogatott hivatalos közösségi média oldalán nem szerepel az, hogy ők az összes pénzüket rászoruló gyerekeknek adták, akkor azért gyanakodjunk. Láttuk Ryan Reynolds esetében, hogy ő közölte a hivatalos Twitter oldalán, amikor adományozott. Tehát, hogy ezeket a forrásokat, a hivatalos megbízható forrásokat kell mindig figyelni. Ha csak a közösségi médiában jelenik meg valami, nem biztos, hogy igaz. Hogyha a magyar nyelvű oldal szenzációs hírt közöl és nem .hu-ra végződik, gyanakodjunk, mert ez álhírre utalhat. A forrás betűről betűre le kell ellenőrizni mindig. Csak a hivatalos forrásokból érkezett híreknek higgyünk, és kérdezzünk meg szakembert, hogyha valamiben nem vagyunk biztosak, például a méhek kapcsán, hogy valóban összegyűlnek-e 24 órára pihenni egy autón a méhek, valóban valóságos-e ez, vagy pedig valami teljesen más dolog áll a háttérben, mint ahogy ez egyébként így történt. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, a többi videóban még több álhírre utaló jelet fogunk majd itt a Média Detektív videósorozatban közölni.